Sziasztok! Ahogy közeledünk a nyár végéhez, lezárult a nyári pontgyűjtő nyereményjátékunk is. Hatalmas öröm számunkra, hogy ilyen sokan vásároltatok tőlünk, és ilyen sokan részt vettetek a játékban. Most pedig elérkezett a várva várt pillanat, kisorsoljuk a fődíj nyertesét. És hogy mi is a fődíj? Egy fantasztikus törökországi nyaralás, ahol garantált a feltöltődés és a pihenés. A mai sorsolásban segítségemre lesz Milos. Milos, segíts nekem, légy szíves, húzd ki a szerencsés nyertest. Elolvassuk, jó? Alicante Kft. Alicante Kft. Gratulálunk a nyertesnek. Mutatom. Nem sokára felvesszük veletek a kapcsolatot, hogy egyeztessünk a részletekről. Köszönjük mindenkinek, hogy velünk tartottatok. Ha nem nyertél, ne csüggedj, hamarosan szuper új játékokkal jelentkezünk.